Köszöntöm a kedves komáromiakat, hétfő délután 4 óra magasságában vagyunk most. Mai nap délelőtt folyamán Tatabányán vettem részt a Vármegyei Védelmi Bizottság ülésén. Azt követően itt helyben összehívtam a Városi Védelmi Operatív Törzset, bizottságot, és most nemrég értem vissza éppen a Városházára egy bejárásra, ahol a részben a gátrendszer, részben azokat a neuralgikus pontokat tekintettük meg, ami esetleg bármilyen problémát okozhat majd a közelgő árvíz kapcsán. Nézzük a tényeket, ahogy ezt ígértem, folyamatosan tájékoztatást fogok adni a komáromiaknak, hogy éppen hogy állunk az árvízi védekezéssel, az árvízi helyzettel kapcsolatosan. Ugye azt tudjuk, jelen tudásunk szerint ez fontos hangsúlyozni, hogy a tetőzés vélhetően csütörtök péntek környékén lesz városunk térségében, mégpedig 800-820 centi között, 805 cm jelez éppen előre a Hidroinfo portál, hogy körülbelül annyin tudunk tetőzni, ami azért mindenképpen fontos, hiszen fontos információ, hiszen azt tudjuk elmondani, hogyha 805 centi vagy 802 fölött fog tetőzni a Duna, az minden idők második legmagasabb vízállása lesz. Ha visszagondolunk 2013-ra, hogy 845 centi volt a rekord vízállás, attól hála jó Istennek elmarad majd a mostani tetőzés, de azért a 8 méter vízzel is meg kell majd mindenképpen birkoznunk. Amit még fontos leszögeznünk, hogy itt tudunk visszautalni arra, hogy mennyire fontos volt az új gátnak a beruházása, amelyet 2015-ben tudtunk átadni, mert most el tudjuk mondani, hogy Komárom biztonságban van, hiszen a 9 méter fölötti víz jön, még akkor is a gát fogja ezt a vizet, tehát az új gátnak köszönhetően azt lehet mondani, hogy rendkívüli árvízvédelmi intézkedésekre Komárom és Almásfüzitő térségében nincsen szükség, de természetesen fontos olyan esetek vannak, amire oda kell figyelnünk, fontos olyan területek vannak, amelyeket kezelnünk kell. Ilyen például a Kopánymonostori Szabadstrandnak a környéke, ahol kiürítettük a konténereket, illetve az ottani terület, mivel víz alá fog kerülni, ennek a lezárása is megtörtént, éppen most jártam kint a helyszínen. Zsilipeket, ahol kellett, lezártuk, ahol kellett, kinyitottuk, szivattyúkat letelepítettük, tehát készenlétben vagyunk, és folyamatosan elemezzük a helyzetet, hogy milyen intézkedéseket kell majd megtennünk a belső vízelvezetési rendszerekkel is, természetesen így van. Nagy köszönet most is a hatóságoknak, a vízügyi hatóságoknak, a katasztrófavédelemnek, az EDVZRT munkatársainak, akik mind-mind itt vannak. Nagyjából ugyanazok a szakemberek, akik 2013-ban is a Nagyárvíznél itt voltak, és segítettek bennünket. Néhány fontos információ, amivel szerintem minden komáromi jó, hogyha tisztában van, hiszen érinthet minket is a közlekedés kapcsán. Ugye a Komárom-Esztergom vasútvonal tegnap, azaz a vasárnapi napon lezárásra került, ott 1:42-kor ment el az utolsó menetrend szerinti vonat, és onnantól a vasútvonal lezárásra került, tehát pótlóbuszok szállítják az utasokat, mindaddig egyébként, ameddig a 10-es útnak az a szakasza nem kerül lezárásra, hiszen vélhetően a hét közepén, Neszmély után, Neszmély és Üttő közötti szakasza is lezárásra kerül majd a 10-es útnak. Erről egyébként tájékoztatást adtunk mi is, nem csak a komáromiaknak, hanem az itt működő cégeknek is. Szintén fontos információ lehet a forgalom szempontjából, hogy a Vámosszabadi híd teljes lezárásra került, az ottani forgalom pedig az új Komáromi Dunahídra, ugye a Monostori hídra terelődik majd. Éjjel-napai ügyeletet szerveztünk meg a városban, ez azt jelenti, hogy mind a Városházán, mind a Városgazda cégünknél folyamatos ügyeletet biztosítunk, tehát ha bárhol esetleg bármilyen intézkedést kell foganatosítanunk, akkor természetesen azonnal készenlétben állunk, és ezt meg is tesszük. Lemondtuk a heti városi programokat, amelyeket a hétre terveztünk, autómentes nappal kapcsolatos rendezvényeink lettek volna, illetve a kulturális örökség napjához csatlakoztunk volna, mivel 8 méter fölötti vízállás várható, független attól, hogy az új gát meg fog minket védeni, azért mégis én azt gondolom, hogy legfontosabb, hogy most minden erőnkkel a védekezésre tudjunk koncentrálni, ezért ezeknek a városi programoknak a lemondása mellett döntöttünk, és majd arra kérném azokat a civil szervezeteket is, akik bármilyen programot szerveztek, esetleg akár a most következő hétvégére, vagy a hét közepére, hogy ezeket én azt kérem mindenkitől, hogy most mondjuk le, és hogyha kell, akkor inkább a védekezést próbáljuk meg segíteni.
Értesítettük a városban működő nagyobb cégeket, gondolok itt az ipari parkra, vagy a MOL város részben lévő nagyobb munkaerőt foglalkoztató gazdasági társaságokat. Értesítettük azokról a közlekedési és egyéb változásokról, amelyek életbe lépnek, hiszen ezek érinthetik a cégek működését, bármilyen segítségre van nekik is szükségük. Ezt természetesen mi magunk is megtesszük majd. Folyamatos egyeztetésben vagyok Észak-Komárom polgármesterével, hiszen fontos, hogy a védekezési munkálatokat, munkákat összehangoljuk, úgyhogy polgármester úrral folyamatosan tartom a kapcsolatot e tekintetben is. A komáromiakat folyamatosan tájékoztatni fogom, ha szükség szerint, de ha kell, akkor folyamatosan minden nap akár több bejelentkezéssel is, akár így videós anyagban, akár írásos formában, hogy ezt megtettem a múlt héten is, minden fontos részletről tájékoztatást fogok majd adni. A kollégáim is egyébként a kommunikációs táb éjjel-nappali ügyeletet tart, tehát hogyha bármikor ilyen jellegű tájékoztatás, információ van, azt magam is azonnal meg fogom tenni, illetve a kollégáim is. Kicsit visszautalok 2013-ra, hiszen tapasztalat bőségesen van a hátunk mögött. Én arra kérek mindenkit, hogy ne üljünk fel a hangulatkeltésnek, ne üljünk fel a rémhírterjesztésnek, mert sajnos lesz ilyen is, ezt megtapasztaltuk a 11 évvel ezelőtti nagy árvíznél is most is. A legfontosabb, hogy mindig a hiteles forrásokból próbáljunk meg tájékozódni. Nagyon kérem a kedves komáromiakat, és most már mi elindítottuk az intézményeknél és a városi cégeknél, illetve a városházán is a toborzást az önkéntesek irányába, hogy aki tud segíteni, az a komárom@komárom.hu e-mail címen jelezze, hiszen mi megtapasztalhattuk, hogy milyen ereje van az összefogásnak a nagy árvíz idején. Nagyon sokan jöttek az országból mindenhonnan segíteni nekünk. Most egy picit nekünk kellene viszonozni ezt a segítséget, hiszen itt a környékünkön Dunaalmás, Neszmély, Pilismarót, Esztergom leginkább, ahol elkél a segítség. És én azt az ígéretet tettem a mai Vármegyei Védelmi Bizottság ülésen is, hogy számíthatnak a komáromiakra a környező településen élők, és ha tudunk, akkor megyünk, és kellő létszámban ott leszünk, és segítünk az ottani árvízvédelmi munkálatokban. Már most nagyon sokan jelentkeztek egyébként, úgyhogy arra kérem még egyszer a kedves komáromiakat, hogy aki tud, elsősorban egyébként itt homokzsák rakodásra kell majd felkészülnünk, aki ebben tud segíteni, az még egyszer mondom, a komárom@komárom.hu e-mail címen jelentkezzen, akár e-mail címmel és telefonszám megadásával, hogy aztán majd tudjuk őket keresni, hogy hol van szükség az ő munkájukra, segítségükre. Én azt tudom elmondani, hogy 2013-ban már egyszer bizonyítottunk, hiszen egy 8,5 méter magas vízállást tudtunk megfékezni, és akkor sikerült egy soha nem látott összefogásnak köszönhetően a medrében tartani a folyót, és biztos vagyok benne, hogy a mostani összefogásnak is az lesz az eredménye, hogy együtt sikerülni fog majd. Vigyázzunk Komáromra, és vigyázzunk egymásra is!